že sa obaja borci ocitnú na jednej strane plošky, ako v prípade Adam Daráš z Maďarska. A ďakujeme sponzorom Koliba Trade Esero. Ďalej z Maďarčoky Imre a Oldřich Šuraj môže nagyon lehetszakadni interjúiknek. Imre az első körkolo. Ez az. Versenyezni, ezért van ma kifejezéskor, úgyhogy megkérjük, hogy gyűjjenek ide körénk, és támogassák a fiúk. Vannak hatodik helyér és a negyedik. Takže teraz ťaháme poradie. 108 kilós rönknyomás következik, fogják látni pár percen belül a Strongman Show-ban. Tlieskajme Viktor Horeš z Dunajskej Stredy. Tapsoljunk Hores Viktornak, hölgyeim és uraim! Potles pre Norberta, dámy a páni! Super! Sola Michaila z Česka, dámy a páni. A Máté Salai. Tehát jön az első kör a második kategóriában, ami azt jelenti, hogy 85 kilótól 110 kilóig vannak a fiúk. És... Emilok Esero, Fitko Dunajská Streda, Okoč Esero ako výrobca výživových doplnkov z Hriňovej zo Slovenska. Gratulujeme. Zdroj bielkovín, dávkovanie po 25 gramov, a to ráno na lačno, alebo 25 gramov po tréninku. Tudod, hogy olvasom fel, hogy hogyan kell használni, és mire is kell használni. Tehát ez tréning után érdemes használni, összekeverni vízzel, és vagy korán reggel, éjgyomorra, meg Grafis Media, Europrojekt Esero, Eurobuildings Esero, MI Lox Esero, Fit Club Dunajská Streda, Okoč Esero a Koliba Trade Esero, výrobca výživových doplnkov. Takže máme finále. Tehát második odhúzó kupának a fináléja. Hölgyeim és uraim, a kategóriában 85 kilótól 110 kilóig. Učiš je veľmi skúsený. Nie je to jeho prvá súťaž. Držíme palce a fandíme spolu. A Michail vyhral. Gratulujeme. Gratulálunk Bálintnak is. Tágról. És ez nagyon fontos. Jöjjön! Na, és a súťažili potom prestali. Na súťažili Strongman, ale... Doplnkov. Ďakujeme veľmi pekne aj organizáciám. Jöjjenek most ismét a Strongmanek. Horeš. Klidne vícekrát, mačko. 4-szer, 5-ször, 8-szor, úristen Szabos, 9. Jöjjön Norb. Hyundai zo Šamorína, zo salónu Impa. Én bízhatok benne. Nagyon kemény meccs! Nagyon sokáig bírják a fiúk, nagyon kemény harcot űznek itt Dunaszárdahelyen. Wow! A pokračujeme ďalej. Második körrel. A harmadik kategóriában 110-től Tlieskajme. Medzi strongmanmi a ideme.
Az első kört Frigyes nyerte. Vajon a másodikat is ő nyeri? Wow! És igen, Berec Frigyes, gratulál. A 110-től 125. A koľba 3 výrobca výživových doplnkov. Ďakujeme veľmi pekne a pokračujeme ďalej. Takže výborný Milan alebo Jazverin. Berec Frigyes Imre Hans z Maďarska vo finále. Tu v Dunajskej Strede. Druhý slovenský pohár má sa presniku. A máme v finále kategórii od 110 do 120 kg. Trochu. On má viacej. Máme posledné kolo, dámy a páni. A prídeš túto kategóriu. Berec Frigyes, dámy a páni. Zo Slovenska, gratulujeme. Tisztelt bennünket itt Dunaszerdahelyen a második bor. Éppen a figyelmet köszönjük, és reméljük, hogy találkozunk. Rájeme pekný deň. Dovidenia.